röviden egy pontba. Itt az ispitaljaiak nem szeretnének ide hajléktalan szállót. Így foglalta össze ez a férfi, hogyan vélekednek a város részben élők a közelükbe tervezett hajléktalan szállóról. A Mártírok és Megyeri út sarkán lévő épületet kapta meg a Magyar-Máltai Szeretett Szolgálat. Ide költözne át a hírek szerint a krízis szállójuk a belvárosból. Azonban az ispitaljaiak ezt nem szeretnék, féltik a családjaikat. Legfőképpen a gyerekeket, sok kisgyerek van a környéken, és felügyelet nélkül őket nem szívesen engedjük ki az utcára. Mondja ez a nagymama, akinek a kisunokája gyakran jár erre, mert az iskola után sportolni megy a közeli sportcsarnokba, a műjégpályára. Azt mondja, senki nem kérdezte meg őket az intézmény létesítéséről. Semmiféle felmérés nem történt az iránt, hogy itt egy átmeneti szállás fognak kialakítani, és ezért maximálisan fel vagyunk háborodva, hogy ilyen a lakóövezet, be, ahol családi házba élünk, ilyen megvalósul, 6 nélkülünk. Azonban a hajléktalan ellátást is biztosítani kell, ezzel tisztában vannak, mondja Grozdics Károlyné. Nagyon sok más lehetőség is van. A Megyeri út itt a sorompont túl, ahol üzlethelyiségek vannak, boltok vannak, ott nem zavarná a lakóközösséget, hogyha ilyen létesítményt megvalósítanának, de itt sajnos minket ez borzasztóan fog zavarni. Ispitalja képviselője hívta össze a lakókat, hogy tájékoztatást kapjanak a szeretett szolgálat terveiről. Barkóczi Csaba azt mondja, őt sem értesítették az elképzelésekről korábban. Amit én legjobban sérelmezek az, hogy noha már hónapokkal ezelőtt kezdődött egy egyeztetés az önkormányzat és a Magyar-Máltai Szeretett Szolgálat között erről a létesítményről, ahhoz képest, mert ugye június 9-e óta én vagyok a megválasztott önkormányzati képviselője Ispitalja városrésznek, tulajdonképpen a szomszédos házakban élőktől kellett szembesüljek azzal, hogy itt egy ilyen létesítményt tervez ez a karitatív szervezet, és hát a polgármester elfelejtett róla értesíteni. A kialakult helyzetet most már kezelni kell, ezért kezdeményezte a tájékoztatást a politikus, aki azt tapasztalja, hogy a lakók szinte kivétel nélkül ellenzik a szálló létesítését. Azért látva, vagy érzékelve a lakosságnak a reakcióját erre az intézményi ide településre, lehet, hogy érdemesebb lenne egy más helyszínt megfontolni, de természetesen most még csak az elején vagyunk az egyeztetéseknek és annak a folyamatnak, hogy a párbeszéd az elkezdődött legalább a lakók és az intézményt üzemeltetni kívánó karitatív szervezet között. Kerestük a Magyar-Máltai Szeretett Szolgálat budapesti központját is, mert helyben nem nyilatkozhatnak, de a sajtónak megadott telefonszámon nem jelentkezett senki. Egyébként a szervezet leírása szerint a 20 férőhelyes krízis szállójuk Pécsen minden év november 1-től április 30-áig nyújt szállást. Ide este 6 órától engedik be a hajléktalanokat, hogy ne a hideg, fagyos utcán kelljen aludniuk. Eddig a Janus Pannonius utcában voltak, de a hírek szerint az önkormányzat kérésére költözniük kell. Ezért kapták meg az ispitaljai házat új helyszínként.